Mother. M is for the million things she gave me. O is only that she's growing up. E is for the things she said to save me. H is for her heart of pure gold. E is for her eyes with low light shining. R is right and right she'll always be. Put them all together and spell mother. A word that means the word for me. Csorba piroska, mesélj róla! Mesélj, anya! Milyen voltam, amikor még kicsi voltam? Az öletben hogyan bújtam? És te hozzád hogyan szóltam, amikor még nem volt beszédem? Honnan tudtad, mit kívánok? Megmutattam a kezemmel. Mesélj rólam! Hogy szerettél? Engem is karodba vettél? Meleg tejeddel etettél? Akár csak a testvéremet? Gyönyörködtél akkor bennem? Úgy neveztél, kicsi lelkem? És amikor még nem voltam, a hasadban rugdaloztam, tudtad-e, hogy milyen leszek? Milyen szépen énekelek? Sejtetted, hogy kislány leszek? Mesélj, anya! Mesélj rólam! Milyen lettem, amikor már megszülettem? Sokat sírtam? Vagy nevettem? Tényleg nem volt egy fogam sem? Ha én nem lettem volna, akkor is szerettél volna?